Ágnes. Jó napot! Azért jött most ide, hogy csináljunk egy szenzori érzékelési tesztet, hogyha jól tudom, ugye? Ez volt megbeszélve. Így van. Na, azt fogjuk csinálni, hogy én adok egy számmaszkot, ezt legyen kedves majd felhelyezni, kényelmesen, úgyhogy sehol ne lásson ki, ez nagyon fontos. És ezt követően én adogatni fogok egyesével különféle tárgyakat. Így van, oké. Amiket meg kell próbálni eltalálni, hogy milyen anyagból van, vajon mi lehet az. Az lenne a legjobb, hogyha ki tudná találni azt, hogy mi ez a termék. Rendben. De közelítsünk, amennyire csak lehet. Jó? Szuper. Oké, kezdhetjük? Persze. Oké, itt van a maszk. Köszönöm. Szuper, nem látok rendesen semmit. fed? Igen. Kényelmes? Igen. Jó. Meg vagyok. Kezdhetjük? Igen. Oké, akkor veszem az első terméket. Tessék. Hát abban biztos vagyok, hogy ez valami kerek, Igen. amin két különböző anyagot érzek. Ez valami gumiszerűség, Nagyon ügyes. és ez pedig fának hallom. Tökéletes. Mondjuk nem tudnám megmondani, hogy pontosan mi ez, de ha tippelnem kellene, akkor talán valamilyen kupak, fedő, valaminek a teteje, Nagyon remek. vagy Ez pohár alá. Ez, oké. Ez az, igen. Még a másik tippem a pohár alá lett volna. Az sem rossz, de az első még jobb volt. Köszönöm szépen. Én köszönöm. Egy pár jegyzet csak. Rendben. Oké. Következő. Tessék. Ó. Oké. Azt érzem, hogy ezen vannak ilyen kis valamik. Igen. Ez talán szilikon, vagy gumi, Nagyon helyes. de érzek rajta műanyagot is. Igen. És itt az oldalán vannak valami gombok. Oké. Szóval formájából azt gondolom, hogy ez valamilyen kefe szerűség, ilyen tisztító kefe, elektromos tisztító kefe. Mert hogy szájba ez nagy lenne, de biztosan nem fog. Igen, azt gondolom, hogy ez valamiféle tisztító eszköz lehet. Jó, köszönöm szépen. Nem jár messze. Oké, következő termék. Elnézést. Egy gömb alakú valami, amit be tudok nyomni. Igen. Kicsit érdes a felülete, nem sima, tehát nem fényes a felület. Igen. És van itt ezen a részen valami, ami viszont keményebb, Helyes. mint maga a tárgy többi része. Hirtelen éreztem egy illatot. Ez valamilyen gyümölcs, esetleg mandarin, narancs. Nagyon jó. Ügyes. Köszönöm. Megfogtam.
Hú, ez nagyon érdekes. Úgy érzem, hogy ez a rész, ez fényes, Okay. viszont ez a része matt. És legalábbis értesebb. Itt érzek különféle mintát, vagy írásokat, de nem vagyok biztos. És valami van benne. Úgy érzem, hogy ez a rész, ez egy kupak, igen. Kibonthatom? Persze, természetesen. Ez pedig valami puha. Nagyon érdekes anyagból van. Igazából arra gondoltam, hogy ezek lehetnek azok a ilyen dekorációs gyöngyök, de a forma miatt talán inkább valami kapszula, vitamin. Pontosan. Nagyon helyes. Köszönöm. Köszönöm. Akkor következő termék. Csí. Hú, szóval ezt műanyagnak érzem, olyan, mint hogyha egy várnak egyik és hirtelen eszembe se jut, hogy mi az. Váraknak a tetején, ami szokott lenni, ez a minta. Igen, értem, mire gondol. Talán egy játékkastélynak a része. Torony, azt a szót kerestem. Megvan, de nem az. Oh. Szóval van rajta egy mozgatható rész, de nem csavarható. Csak ki lehet húzni, meg vissza lehet tolni. És itt érzek egy valami búrát. Nem tudom, hogy ez jó megfogalmazása. Nagyon helyes. És ötletem sincsen, hogy ez mi lehet. Megmondom őszintén. Köszönöm szépen. Jó, akkor egy következő termék. Ó. Valami mozog benne. Jó, ez nagyon furcsa. Itt mintha papírt éreznék. Pontosan. Ez a rész, ez műanyag, fényes műanyag. Helyes. Itt van valami két anyag, különböző anyagok. Egyik, mintha szintén papír lenne, tehát egy ilyen matrica. A másik pedig talán valamiféle fém, de kibonthatom? Persze, kibonthatja. Ezek kicsi, kemény golyók. Nagyon helyes. Ez, abban viszont biztos vagyok, hogy ez bors. Kiváló. Nagyon jó. Köszönöm. És most várj. Oké, a következő termék jön.
hegyes. Ez a rész nagyon érdes a felülete, de az abban biztos vagyok, hogy műanyag. Helyes. Ez a része egy kicsit simább, kör alakú. Ez a rész viszont, hát ezt az anyagot ezt nem tudom, hogy mi ez. Ez biztos, hogy valamilyen típusú műanyag, vagy gumi-szerű, mert mondjuk hajlik. Igen, olyasmi. És itt pedig szintén van egy műanyag rész, ami nagyon textúrált. Ez szerintem amúgy egy ilyen műdekorációs növény lehet. Nagyon helyes. Ez tökéletes volt. Jó. Következő termék. Hú. Nagyon finom, puha érzés végig simítani ezt a... Érzem, hogy műanyag, de valahogy mégis olyan, mint hogyha lenne rajta egy ilyen selyembevonat-szerű. Igen. Kiindulva, hogy nem tudnám megmondani, hogy ez fényese vagy matt. Talán matt inkább. És olyan, mint hogyha két valami forma lenne összerakva. Nem nyílik. Mégis. Ha jól sejtem, akkor ez egy ilyen hajcsat-szerű. Próbálok rájönni, hogy milyen forma. Középen van egy kör, vagy egy gömb. És 1, 2, 3, 4, 5, talán akkor virág. Nagyon helyes. Nagyon ügyes. Köszönöm. Ez jó volt. Következő. Oké. Tehát itt van egy nyitott rész, vagy rés. Itt is van egy. És itt ezen a részén pedig van egy kiálló darab, rész, nem tudom. Olyan, mintha lenne rajta azon is egy lyuk. Nagyon jó. És hát a golyóból és a formából ítélve azt gondolom, hogy ez egy síp lehet. Nagyon jó. Tökéletes. Jó, következő. Talán kerámia, porcelán.
Szóval két különböző anyag, vagy legalábbis érintésre különbözik. Ez a rész, ez inkább ilyen sima, mintha fényes lenne. Ez a rész pedig barázdáltabb, sokkal érdesebb, és ez a rész pedig eléggé éles. Abban majdnem biztos vagyok, hogy ez egy kagyló, csak azt nem tudom, hogy igazi, vagy porcelánból csinált dekorációs kagyló. Talán az ilyen apró sérülések miatt azt gondolnám, hogy talán igazi kagyló. Nagyon helyes. Talált. Köszönöm. Oké. Úgy érzem, hogy ez valamiféle mágneses valami. Mind a kettő golyó formájú. És érzek rajtuk ilyen kis kiálló tüskéket. Helyes. Van bennük, gondolom a mágnesesség miatt egy fém valami, vagy mágnes. Mivel eléggé jól illeszkedik így kézbe, azt gondolom, hogy ez talán erre is van kitalálva. Ilyen kézmasszírozó, vagy ilyen akupunktúrás, akupresszúrás játék. Nagyon ügyes. Köszönöm szépen. Hát nagyon jó eredményei vannak. Köszönöm. Következő. Ó. Jaj. Szerintem ez valamiféle rakéta. Ilyen játékrakéta, valami más funkcióval. Tehát ez a része. Ez műanyag. Érdekes a hangja, mert hangja alapján kicsit üveghangúbb. Ez a rész, ez biztos, hogy gumi, és levegőt fúj ki, hogyha nyom. De továbbra is azt gondolom, hogy ez valamiféle játékrakéta, amire vizet lehet lőni a másikra, nem tudom igazából. Jó, hát ez nem egy könnyű termék. Köszönöm szépen, ez nagyon jó volt. Tehát ez valamiféle ecset. Azt nem
finom puha. Értem. Úgyhogy ez a rész, ez fém talán. Ez a rész pedig, ezt nagyon nem tudom megítélni, hogy fa vagy műanyag, olyan, mint hogyha lenne rajta egy nagyon erős bevonat. Értem. Úgyhogy annyit tudok erről elmondani, hogy ez egy ecset. Tökéletes. Köszönöm szépen. Még van egy pár termék itt. Rendben. Tessék. Ez valamiféle kocka. Anyagát tekintve volt már egy ehhez hasonló, olyan volt, mint hogyha ilyen selyem réteggel lenne bevonva. Igen. De valamiért, nem tudom, ez papírnak hangzik, de közben mégis érzem, hogy annál viszont keményebb. És érzek rajta ilyen bevágásokat, amik háromszögben vannak. Nagyon jó. És úgy érzem, hogy ez se nem nyitható, se nem semmi. Úgyhogy hát azt gondolom, hogy ez egy sima dekorációs. Oké. Jó, akkor szerintem a TikTokon láttam ilyen játékokat, amiket így szétnyitogatnak, és akkor utána különböző formákat lehet belőle csinálni. Arra tudnék csak tippelni. Nagyon jó. Nagyon jó. Remek. Köszönöm szépen. Köszönöm. Következő. Ez műanyag, abban biztos vagyok. Különböző méretű elemekből áll. Nagyon jó. És van itt az elején, vagy a hátulján, azt nem tudom, valami. Talán a füle, bajusza esetleg. Akkor ez egy állat? Arra tippelnék, hogy valamiféle állat, de milyen állat lehet ez? Egy fóka, fókának nem áll ki semmi így a fejéből.
De mondjuk azt gondolom, hogy ilyen fóka, amelyiknek van kis bajusza, meg agyarai. Jó. De amúgy azt gondolom, hogy ez egy ilyen szenzori játék. Ez nagyon jó találok. Köszönöm szépen. Következő. Hú. Talán porcelán, mázas porcelán, mert a felülete az nagyon sima, fényes. Nagyon jó. Van itt luk van, lukak. Ezen nincs. Ezen is van, ha jól érzem. És azok a részek matt érzésűek, tehát kicsit érdesebbek, tehát gondolom, hogy ez az alja. Nagyon jó. És akkor gondolom, ezek valami lábak, tehát ha jól sejtem, ez valamilyen állat. Milyen állat? Ez nyaka esetleg. És hirtelen egy lúd vagy egy hattyú jutott eszembe erről a formáról. Ez így igaz. Van farka ezek szerint. Oké. És itt érzek valamit. Gondolom, akkor viszont, hogyha ez a kettő itt van, akkor az lesz a füle, és akkor viszont ő egy elefánt. Nagyon jó. Ez ügyes volt. Tessék. Ezt óvatosan. Rendben. Ez a rész, ez fémnek érződik, és ilyen menet van rajta. Nagyon jó. Ez a rész, ez ilyen kicsit érdesebb, matt műanyag. Talán. Remek. És itt, mint hogyha lenne egy anyagváltás, és ez a gömb rész. Ez is műanyag, talán. Ez talán egy műanyag villanykörte. Nagyon jó. Gratulálok. Köszönöm. Okay. Ez teljesen különbözik az eddigiektől. Így van. Szóval ők így egy külön. Jó. Ez valamiféle gumis rész. Nagyon sokféle különböző anyag van.
Ez a darab, ez biztos, hogy műanyag. Igen. Csat rész. Ez amúgy simán valamiféle puhább textilnek, mondjuk nem, mert eléggé nyúlós, talán poliészter lehet. Nagyon jó. Azt viszonylag könnyen kitaláltam, hogy ez egy kesztyű. Nagyon helyes. Csak próbálom körülírni az anyagokat. Ó, ez az ilyen modern kesztyű, úgy érzem, hogy itt van külön rész a telefon nyomkodáshoz. Ügyes. Ezt az anyagot meg megmondom őszintén, hogy nem nagyon ismerem, tehát nem tudom, hogy milyen neve ennek a fényes ilyen overall anyagnak. Szoktak erre használni. Értem. És megnézem, belül van-e más. Ó! Belül pedig ilyen nagyon finom plüss. Igen, talán plüss anyag van. És a másik ugyanolyan. Igen. Igen. Szóval ez egy pár kesztyű. Nagyon téli. Jó. Nagyon jó. Köszönöm szépen. Van egy pár termék. Sok. Rendben. Tessék. Ó, oké. Szóval ezt az anyagot, ezt nem tudom, hogy hívják ezeket a címkeanyag. Ez korrekt. Tehát ez valószínűleg itt egy címke, ha csak nem, de nem, mert a többi része az másmilyenből van. Ez plüssnek érződik, ilyen bársonyos anyag, de biztos, hogy valamiféle textil. Igen, nagyon jó. Ez viszont valamilyen kicsit különböző anyagból van, és úgy érzem, hogy van benne valami. Ez a rész, itt van egy lyuk szerű, és Szóval ez egy szilikon labda benne, talán. De még azon belül is érzek talán azokat a kis színes golyókat, és akkor ez egy ilyen megnyugtatós, szenzori labda, ami be van bomba egy plüssel, de furcsán hangzik, de ez az egy tippem van erre. Ez egy nagyon jó tipp, köszönöm szépen, tökéletes. Pillanat, elfelejtettem a jegyzeteimet. Következő, ezzel óvatosan. Jaj. Minden egyes tárgynál úgy meglepődök. Hát hiszen nem látja őket. Az biztos, hogy üveg. Nagyon helyes.
De van rajta valami mintázat. Ez valamilyen textília. Igen, annak érződik. Ilyen, mint hogyha egy háló lenne. Nagyon jó. És ez elmozog. Tehát ez a rész, ez puha, amikor összenyomom, olyankor talán gumiból van, mert úgy hallom, és itt valahol. Tehát ez ilyen régi, klasszikus, parfümös üveg esetleg. Nagyon jó. Nagyon ügyes. Erre nem számítottam, hogy kitalálja. És az utolsó termék következik. Tessék. Ezen vannak gombok. Itt valami mozog a közepén, egy kör alakú, 3 különböző ága van. Igen. És úgy érzem, hogy ez egész műanyagból van. Nem érzek rajta más anyagot. Sehol. Ez egy fidget spinner. Pörgetjük. Ja. Köszönöm szépen. Én köszönöm. Leveldélmozgat. Hello. Vagyunk. Mennyi minden. Aztán kicsit belettek. Ez volt akkor valószínűleg a torony. Igen, ő volt a torony, zseblámpa. Aztán. Szuper, nagyon szépen köszönöm. Visszaveszem gyorsan. Igen. Nehogy itt felejtse. Igen, a karkötőmet. És az értékelést azt pedig postán ki fogjuk küldeni. Szuper. Ha bármi kérdése van, nyugodtan telefonáljon. Rendben. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Viszontlátásra. Köszönöm magára. Minden jót.